Élelmiszerrendelés.hu. Bármikor megtehetem, hogy a spajzom feltöltöm. Kint esik az eső vagy a hó, süt a nap vagy fúj a szél, minden rendben, hiszen egyszerűen csak megrendelem. Élelmiszerrendelés.hu. Nagyon szeretem őket, és ők is szeretnek engem, ez már szinte szerelem. Hetente találkozunk, mindig kedvesek, ráadásul ajándékokkal kedveskednek. Élelmiszerrendelés.hu. Közel 9000 féle élelmiszer, háztartási, vegyi